Rendezvényeihez válassza az Interticketet. A felhasználóbarát felületen mindent egy-kettőre beállíthat igényei szerint. Az oldal használatához regisztráció szükséges, ahova az esemény létrehozása gomb megnyomásával juthat el. A regisztrációhoz mindössze egy érvényes e-mail címet és egy jelszót kell megadnia. Az adatok kitöltése és a regisztráció gomb megnyomása után a megadott e-mail címre aktiváló levél érkezik. Bejelentkezés után a felhasználói felület nyelvét az oldal aljára görgetve tudja átállítani. A nyitó oldalon a képernyő közepén egy áttekintő tábla található. Itt láthatók a legfontosabb kimutatások azok számára, akik már hoztak létre eseményeket. Ha még nincs regisztrált eseménye, akkor a nyitó oldalon egy leírás talál a felület működéséről. A jobb oldalon fent láthatja, milyen néven van belépve, ha már hozott létre eseményt, akkor az oldalam megtekintése gombbal léphet át eseménye weboldalára, a kijelentkezés gombra kattintva tud kilépni a programból, vagy felhasználót váltani. A baloldali menüsorban található az összes eseménnyel, jegyértékesítéssel, beállításokkal és riportokkal kapcsolatos menüpont. Amennyiben van már korábban felvitt előadása, előadásai, azokat az eseményeim gomb megnyomásakor listázva, 3 kategóriába csoportosítva láthatja: élő, előkészített, elmúlt események. Új eseményt a jobb oldalon található esemény létrehozása gomb megnyomásával tud létrehozni. Egy műsor vagy program létrehozásához az alábbi adatokat szükséges megadni: alapvető műsorinformációk, cím vagy név, rövid leírás, képek feltöltése, helyszín hozzárendelése. Az időpontnál kell megadni a pontos dátumot és időtartamot. A jegyek beállításánál 2 lehetőség közül választhat: esemény létrehozása jegyek nélkül, ha a rendezvény ingyenes vagy csak regisztrációt igényel. Ha a rendezvény fizetős, a plusz gomb megnyomásával tudja meghatározni, milyen jegytípusokat szeretne értékesíteni az eseményre. A kategória pontnál a rendezvénynek megfelelő kategóriát és alkategóriát tudja kiválasztani. Ha a rendezvénnyel kapcsolatban minden mezőt kitöltött, akkor a lap alján 2 opció közül választhat. Mentés, ekkor csak elmenti, de még nem jeleníti meg a weben az eseményt. Élesítés, ekkor az élő listába kerül a program, és az esemény weboldala elérhetővé válik a neten. A feltöltött programok listájánál lehetőség van utólag szerkeszteni, módosítani, új előadást hozzáadni, másolatot létrehozni, vagy a létrehozott eseményoldal előnézeti képét megnézni. Amennyiben több eseményt hoz létre, a második létrehozott eseményt követően az Interticket automatikusan létrehoz egy portált. A portál oldalán automatikusan listázódnak az események, feltöltheti logóját, és lehetőség van a portál testre szabására is. A promóció menüpont alatt az esemény promóciójával kapcsolatos lehetőségeket talál. A címlista fülön kezelheti címlistáit, kialakíthat több címlistát kategorizálva, egyénileg is beállíthat címzetteket, importálhat és exportálhat adatbázist. A hírlevél fülön néhány kattintással létrehozhatja és kiküldheti hírleveleit, vagy előkészítheti későbbi kiküldésre, testre szabhatja, kapcsolhat eseményeket, programokat hozzá. A Facebook varázsló fül segítségével a létrehozott eseményeire jegyeket értékesíthet a saját Facebook oldalán. A QR kód létrehozása fülön 2 kattintással létrehozhat QR kódot a már korábban feltöltött programjához. Csak kiválasztja, hogy melyik programra és milyen méretben szeretne kódot, és a küldésgomb megnyomásával már el is készült a kívánt QR kód. A jegypénztár menü nyújt segítséget a személyes jegyértékesítéshez. A jegypénztár webnél egyben láthatja a korábban felvitt összes programját. A program nevére kattintva kiválaszthatja az előadást. A rendszer feladja a korábban megadott jegytípusokat, és a kívánt mennyiség meghatározása után az alábbi funkciók közül választhat: eladás és beléptetés, ha a helyszínen értékesít és a látogatót azonnal be is lépteti. Eladás és nyomtatás, ha PDF jegyet szeretne kinyomtatni. Tovább a fizetéshez, ha rögzíteni kívánja a vevő adatait, és e-mailben is ki szeretné küldeni a jegyeket. A mobil beléptetőnél letöltheti az Interticket ingyenes Android beléptető alkalmazását. A riportok funkcióban azonnal elérheti az összes fontos statisztikát. Legutóbbi rendelések, azaz mikor, melyik előadásra, hány jegyet és milyen értékben vásároltak.
Egy adott tranzakcióra kattintva megtekinthetők a tranzakció részletes adatai, itt újra nyomtathatók vagy akár vissza is válthatók a jegyek. Jegyeladási statisztikák, darabszám és bevétel tekintetében. Az oldalletöltéseknél megnézheti oldalletöltéseit eseményenként. Pénzügyi összesítő fülön az eladások pénzügyi részleteit vizsgálhatja meg az ön számára fontos szempontokból. A testre szabás menüpont alatt a sablonok fülnél tudja megadni a használni kívánt sablonokat, vagyis azt, hogy nézzen ki a portálja, egy-egy programja vagy a jegyei. Egyedi sablont is létrehozhat. A hírek fülön cikkeket publikálhat portál oldalára. Meghatározhatja, hogy piszkozatról van szó, vagy már láthatóvá is tegye azt a rendszer, továbbá beállíthatja a láthatóság időtartamát. A helyszínek fül alatt lehet megadni az előadó helyekre és a nézőterekre vonatkozó információkat. A beállítások fül alatt alap- és haladó fiók beállítási lehetőségeket talál, és itt tud felhasználói csoportokat létrehozni, azaz regisztrálhat jegyértékesítő helyet, és megszabhatja a hatáskörüket is. Bízunk benne, hogy egyszerű és felhasználóbarát programunk segítségével az ön munkáját is megkönnyíthetjük. Sok sikeres rendezvényt és még több elégedett ügyfelet kívánunk. Interticket, az okos rendezvényszervező.